nektek. Ajánlás. Ezt mindig próbáljuk ki. Na, sziasztok, fülgős lányok, én Turbinyó vagyok, és ez pedig itt az Arm Surgery 2. Hogy milyen az egy? Nem tudom. Egy a lényeg, hogy szerintem itt eléggé masszívan az embernek a kezét kell szétoperálni. Hát de figyelj, ha már az orrt felvágtam, agyat szedtem, fogat szedtem, és még szerintem hasonlókat is műveltem már itt játékokkal, mármint virtuális paciensekkel, akkor már miért a kéz maradjon ki? Úgyhogy srácok, operate! Teljesen jó. Ó, gyorsan! Be kell érni a kórházba! Ó, erre kell menni, jaj! Jaj, mi történt a kezeddel, csak nem eltört! Nézzük meg, röntgenezzük meg! El van törve! Azt a kurva eget, az hogy el van törve, bassz meg! Nem baj, annyi kell. Pick X-ray. Oké, melyik legyen az? Nézzük meg, szerintem ezen látszik a legjobban, hogy el van törve. Nem, hoppá. Akkor ez. Az se. Hoppá! Nem majdnem eltaláltam, hogy melyiket kell. Nem baj. Szerintem ez csak egy ilyen. Nem, egy ilyen lesz. Nem. Akkor műtét. Majdnem eltaláltam, folyton. Na nézzük. Melyik legyen a megfelelő méret? Hát nem a legnagyobb, szerintem ez. Ó, de jó, végre először rányomtam arra, ami a legjobb. Ugye, tök király. Ott van sérült, kész. Ó, bassz meg, nem, de oké. Bár nem ez kellett, jaj, de hülye vagyok. De most mi van? Ja, hülye vagyok, tényleg, vágjuk a ruháját, tényleg elfelejtettem. Levágjuk a nőstény ruháját. Levágtuk a nőstény ruháját. Halljátok, fiúk, levágtuk a lány ruháját. Na jó van, nézzük. Oké. Csinálunk egy ilyet, oda kattintok. Gyorsan kapcsoljuk be, elvákumozza a kezed, és abban a pillanatban kevesebb vér lesz a kézbe, és akkor már nem fogunk tudni ülni. Nem baj. Oké. Mi van? Áj, de béna vagyok, várja már! Tongs, jaj, de hülye, nem bírok egyszer odafigyelni, várjál. Oké, cotton, és akkor így belenedvesedjük, oké? És akkor így lekenjük, és akkor nem lesz antibakteriális a terület. Teljes mértékben, doktornő. Jó lesz? Oké. Akkor műtét. Toljuk, várjál. Toljuk. Lehetőleg jobban. Jaj, nem jó. Nem akarom ezt tűzzetni. Nem maradsz fönn, doktornő. Nem baj, nézzük. Somba fogok maradni. Nézzétek a videót. Jaj, ez már, jaj, bazd meg! Fúj! Mit vettetek észre? Mit vettetek részre? Csíkos út. Később levágtam. Szívd föl, begyem a sok vért. Oké, nem baj, megvan. Bullshit. Oké. Jaj. És akkor azt most hogy nyissam ki? Azt kurva eget! De gyerekek, ezt elképzelem! Ezt fúj! Nem baj. Bassz meg! Nem szomorú. Jaj! Húzzuk arrébb a vénákat! Wow, look at this bone fragments. Oké, de mivel? Gondolom ezzel, nem? Ja, szedjük ki a... Azt a kurva eget, baszd meg! Baszd meg! Gyerekek, én már láttam ilyen törést, ez azért undorító. Pick up the fixation plate. Oké, hol van? Oda tegyük bele
az tök jó volt. Mindjárt fúrjuk, bazd meg, figyelj, drill, tuti. Oké, csinálj neki lukakat, bazd meg, azt a kurva eget, bazd meg! Azt a nem nyúljának, végbelének a keresztbe tört bokritájas tejfölös arcát, azt keresztbe, oda bele. Fúj! Ez az, már tiszta izék leszünk, hallod? Robotzsaru. Robotzsaru, bazd meg, Robotzsaru 2016-ban, Dr. Turbo Rendel, Robotzsaru akarsz lenni, gyere, törd el a karodat, majd én megcsinálom, helyrehozom. Én itt vagyok. Itt van, 24, gyertek! Soha nem mondom meg utca 6. Jó, na várjál, hol a csavarhúzó? Good job, doktor. Oké. Bazd meg, akkor csavar, mondom én, bazd meg, tiszta robotzsaru. Robotzsaru az élen. Azt a büdös. Oké? Varjuk össze? Oké, azt a kurvágát. Összevartuk az izomzatot. Fúj! Most meg a bőrt. Ah, ez az! Thanks, doktor! Yeah! Jók voltunk, srácok! Megmentettük a karját, tök szupi! Most már végre tudja fappolni a haverját, vagy éppenséggel, mit tudom én, fogni az acskót hazafelé, vagy valami. Tök szupi! Végre megmentettük, van, ismételten. Azt a büdös kurvágát. Az a baj, hogy még hiába rajzfilm kinézett. Annyira el tudom képzelni, hogy az otthon előttem, mert én már láttam ilyeneket. Undorító! Undorító! Köszönöm a figyelmet, én Turbinyon voltam. Ezúttal ismét doktor voltam, de még lehet, hogy visszatérek, és téged mentelek meg. Álljon szerint, hogy a videó ennyi lesz, mert alányák felvágom a karát videó. Azért, hogy ezt nem voltam, még 2 hónap előtt voltam. Piát, a Csigó, sziasztok!